Nagyon sokan kerékpárvásárlás után kérdeztétek tőlünk, hogy hogyan működnek az e-bike-ok, hogyan működik rajta a Bosch rendszer, hogyan lehet összepárosítani az okostelefonnal, és igazából semmilyen fajta normális használati útmutató nem érhető el ezekhez a biciklikhez, amiben minden típus és minden funkció benne van, úgyhogy a mai videóban ezeket fogjuk megmutatni. Hogyha idei vagy korábbi biciklitek van, akkor nagy valószínűséggel ilyen Bosch LED Remote vezérlőt fogtok rajta találni. Hogyha újabb biciklitek van, akkor előfordulhat, hogy már ez a Purion 200-as színes kijelző lesz rajta, ami egyben egy vezérlő és egy kijelző is. Maga a bicikli a LED Remote-tal is működik egyébként, de nagyon sokszor a LED Remote-okhoz vagy telefont szoktak párosítani, vagy tudtok párosítani, vagy valamilyen kijelző társul hozzá. Ez lehet egy Kiox, ebből van Kiox 300-as, az egy kicsit kisebb, és Kiox 500-as, az egy kicsit nagyobb. Illetve a LED Remote-hoz Intuvia kijelzőt is lehet társítani. Az Intuvia kijelző Bluetooth-szal kapcsolódik, a Kiox kijelző pedig vezetékkel csatlakozik a rendszerhez, ez mindenképpen egy fontos különbség. Hogyan működik? Itt a tetején van egy bekapcsoló gomb, ezzel tudjátok a rendszert bekapcsolni és életre kelteni. Szépen világítanak is rajta a ledek. Mindegyiken egyébként itt a tetején van a bekapcsoló gomb. És ugyanúgy a Purion 200-on is itt a tetején van a bekapcsoló gomb, ki is írja, hogy a Purion 200. És itt majd különböző üzenetek lesznek. Kezdjük a legegyszerűbb kijelzővel és kijelző társítással. Ez az Intuvia kijelző. Nagyon fontos az Intuviánál tudni, hogy ha bekapcsoljuk a LED Remote-ot, és a kijelző nem kapcsol be, akkor nem kell megijedjünk. Ugyanis itt a hátulján mutatom, van egy kis Bluetooth ikon gomb. Aha, itt ez a kis gombocska. És hogyha ezt megnyomjuk egyszer, akkor ezzel be tudjuk kapcsolni a kijelzőt. Nincs rá szabály, van, hogy a LED Remote bekapcsolásával bekapcsol az Intuvia is, van, hogy külön nekünk kell bekapcsolnunk, olyan is van, hogy ha nincs bekapcsolódva, akkor pár gombot megnyomunk rajta, és akkor a Bluetooth kapcsolat életre kelti a kijelzőt. Oké, hogyan működik a LED Remote, hogyan tudjuk irányítani az e-bike-ot? Itt van nekünk rajta egy plusz és mínusz gombunk, ezekkel tudjuk állítani, hogy a rásegítés milyen mértékű legyen. Magán a LED Remote-on ezt színekkel közli velünk a kijelző, hogyha nem világít semmelyik szín rajta, akkor itt nincsen rásegítés, kikapcsolt állapotban van. Maga a rásegítés, de a bicikli az működik. És ahogy nyomogatjuk a plusz gombot, úgy tudunk eljutni a turbo fokozatig, ami a legerősebb rásegítés. Ezek a kék ledek jelzik, hogy mennyire van feltöltve az akkumulátorunk, ez most gyakorlatilag egy teljesen feltöltött bicikli. Van még a vezérlőnkön, a LED Remote-on egy jobbra-balra gomb is. Ha ezt a jobbra-balra gombot nyomogatjuk, akkor tudunk változtatni a kijelző képernyőjén, vagyis hogy milyen adatot jelenítsen meg. Meg tudjuk jeleníteni az átlagsebességet, hatótávot, ez egy nagyon fontos paraméter, és hogyha változtatjuk a rásegítés módját, akkor láthatjuk, hogy Eco-ba például 93 km mutat a hatótáv, de ha felmegyünk turbóba, ahol több segítséget kérünk a biciklitől, ott ez már 46 km-re csökken. A bicikli hatótávja szinte duplázható, vagy felezhető azzal, hogy milyen rásegítési módot használunk. Természetesen teljesen kikapcsolt állapotban is használható a bicikli. Ez volt a hatótáv, van egy stopper rajta, hogy mennyi ideje biciklizünk, ez naponta nullázódik általában, de beállítható funkció. Van benne egy táv, hogy mennyit mentünk, visszaértünk az időhöz, és egy összes megtett út, ez a bicikli teljes élettartama alatt megtett kilométereket jelenti. Oké, így működik az Intuvia kijelzőnk, tehát van egy plusz-mínusz gombunk, azzal a rásegítést tudjuk változtatni, és van egy jobbra-balra nyilunk, azzal pedig a kijelzőn megjelenített adatokat tudjuk megváltoztatni. Itt a kijelzőn látjuk egyébként szintén az akkumulátor töltöttségét, ami most 80%, tehát itt ez pontos százalékban is megmutatja, és ugyanúgy mutatja a kijelzőn is, grafikusan is és szövegesen is, hogy milyen rásegítési fokozatban vagyunk. A következő kijelző típusunk az a Kiox, ami már egy egyel bonyolultabb vagy egy egyel jobb fajta kijelző. A LED Remote-unk az ugyanaz, tehát tudjuk változtatni a rásegítési fokozatokat, jobbra-balra tudunk a képernyők között váltogatni, és ugyanúgy itt is a ledek mutatják, hogy mennyire van feltöltve az akkumulátorunk. Hogyha merül az akkumulátor, akkor ezek kékből narancssárgába váltanak, és
a legvégén még piros is tud lenni. Van egy kijelzőnk, azt írja, hogy e-bike battery 25%, és 25%-on van az akkumulátorunk. Van még egy gomb a LED remote-on, amiről nem volt szó, ez a kis kocka alakú gomb itt, ez az Enter vagy az OK gomb. Ezt, hogyha leokézzuk, akkor tudunk váltani egy kijelzőt, és itt azt írja még nekünk, hogy társítsuk össze a mobilos alkalmazással. Most ezen is tovább lépünk, tehát megnyomjuk az OK-t, tudomásul vettük, mindjárt megcsináljuk ezt is. Itt különböző kijelzőket tudunk megjeleníteni, és hogy hány kijelzőnk legyen, vagy hány kijelző képünk legyen, azt az alkalmazáson keresztül be tudjuk állítani magunknak, és azt is, hogy ezeken a kijelzőkön, milyen kijelző képeken, milyen adatok jelenjenek meg, és milyen sorrendben jelenjenek meg. Körülbelül 70-90 adatot tudunk megjeleníteni ezen a kijelző típuson. Alapvetően, amit fontos tudnunk, hogy van egy settings menünk, ahol egyébként ki tudjuk választani ezeket a kis funkciókat, ehhez annyira nem érdemes nyúlkálni egyébként, de tudunk hozzá különböző még különböző kiegészítőket társítani. Ami fontos, hogy itt ugyanúgy a lefelé nyíllal tudunk lépegetni, és a jobbra-balra nyíllal tudunk visszamenni. Jó, tehát kicsit most itt előre szaladtunk, nézzük meg, hogy mik vannak rajta a kijelzőn. 9 óra 04 látunk egy pontos időt, látjuk a sebességet, hogy mennyivel megyünk, és itt, ha van egy ilyen kijelző képünk, akkor az ember azt gondolna, hogy a leföl nyíllal lehet menni a kijelzőn lefelé, mert látszik, hogy itt nem látjuk a teljes kijelzőt, de a leföl nyíllal ugyanúgy a rásegítési fokozatokat tudjuk változtatni. A kijelző képek között az Enter, a kis kocka gombunkat tudunk váltani, tehát ha még szeretnénk tudni, hogy mi van ezen a kijelző képen, milyen adatok vannak megjelenítve, akkor az Enter gomb megnyomásával tudunk képernyőképet váltani. Hát itt szintén rajta van a distance, hogy hány métert vagy kilométert mentünk, mennyi ideje tettük ezt meg, milyen sebességgel megyünk, az összes megtett kilométer, ami a bicikliben van, kalória, hogy mennyi kalóriát égettünk, én ezt egy kicsit hihetetlennek tartom, hogy ezt tudja a bicikli, de valamilyen hozzávetőleges értéket biztos, hogy tud számolni. Itt is látjuk a hatótávot, látjuk az akkumulátor töltöttséget, sőt megmutatja még egyébként, ha lenne hozzá társítva mobiltelefonok, akkor a mobiltelefonnak a töltöttségét is mutatja itt a kijelzőn a bicikli, nem kell kivegyük a táskánkból, hogy lássuk, és itt mutatja ezen a kijelzőn, hogy melyik rásegítési módban hány kilométert tudunk menni, tehát itt ezzel a kis kocka gomb nyomogatásával tudunk váltogatni minden esetben egyes kijelző képek között, és a jobbra-balra gombbal tudjuk megjeleníteni a többi kijelzőt. Itt ugyanúgy látjuk a fordulatszámot, hogy milyen csapásszámmal tekerjük a pedált, mennyi energiát adunk le, hány wattot, mennyi az átlag csapásszám. Itt ezt is kiszámolja, hogy mennyit mentünk fölfelé, mennyit mentünk lefelé, mennyi volt a legnagyobb mászás, mennyi volt a legnagyobb hegy, amit megmásztunk. Ez egy érdekes kijelzőkép, ugyanis a Kioxhoz társítható navigáció is, a Bosch alkalmazásban van egy navigáció, és hogyha a telefonunkon kiválasztjuk az úti célt, hogy hova szeretnénk menni, akkor a telefon kommunikál a kijelzővel, és nyilakkal tud is nekünk segíteni, hogy merre menjünk, és ezen a kijelzőn kiírja azt is, hogy mikor érünk oda, de ugye ehhez írja is, hogy a FlowAppot fel kéne telepíteni a telefonunkra, tehát ez egy ilyen kis navigációs segítség, vagy navigációs kijelző, ami egyébként nyilakkal is mutatja, hogy jobbra-balra vagy egyenesen kell mennünk egy kereszteződésben. Na, egy kicsit csalunk, átjöttünk egy másik biciklihez, a Purion 200-at megmutatni, ugyanis ez egy lámpával felszerelt bicikli, ami be van kötve a rendszerbe, tehát kezdjük az elejéről, a Purion 200-at is itt a tetején tudjuk bekapcsolni. Ugyanúgy van rajta az OK gombunk, mint a többi kijelzőn, most nem társítjuk még össze az alkalmazással, és ugyanígy tudunk rajta képernyőképeket váltani a plusz-minusz gombbal. Itt az Enter az nem csinál semmit, mivel itt egyetlen egy képernyőnk van. Itt szépen minden adathoz hozzáférünk. Egyébként léptetni kell jobbra-balra is lehet léptetni, ugyanúgy a rásegítési fokozatokat a plusz-minusz gombbal tudjuk változtatni. Itt közelebb van a gomb, mint az előzőekben, itt jobban látszik. És nagyon fontos funkció a világítás gombja. Ha ezt
a plusz gombot nyomjuk hosszan, akkor bekapcsol a kerékpár világítása, és ugyanígy tudjuk ki is kapcsolni, tehát hosszan kell nyomni a gombot, és akkor kikapcsol. Tehát a Purion 200 kijelzőről dióhéjban ennyit, ez egy egyszerűen és könnyen működtethető kijelző, várossegítési fokozatokat tudjuk változtatni, képernyőképeket tudjuk változtatni, és mindjárt egy ilyen Purion 200-at össze is tanítunk egy okostelefonnal, megnézzük, hogy hogy működik. Kikapcsolni nem szükséges, ha mégis ki szeretnénk kapcsolni a biciklit, akkor egyébként ugyanúgy röviden kell nyomni a felső gombot. No, akkor most megmutatjuk, hogy hogyan lehet összetársítani a rendszert a saját alkalmazásával. Először is egy telefonra lesz szükségünk, ami mindenben van kapcsolva, kapcsolt be rajta a Wi-Fi-t, a Bluetooth-t, a helymeghatározást, engedélyezni kell mindent. Most ezt egy iPhone-nal mutatjuk meg, de egyébként Android-dal is ugyanígy működik. Belépünk vagy a Android Store, vagy Play Store, nem tudom minek hívják, itt App Store-nak hívják nálunk. Belépünk az App Store-ba, és első körben letöltjük, megkeressük az e-Bike Flow appot. e-Bike Flow app, aha. Itt is egy ilyen színes szivárványszínű biciklit kell látnotok, ez az e-Bike Flow app, és ezt kell első lépésben telepíteni a telefonra, ezt most meg is tesszük. Viszonylag hamar letöltődik, hogyha letöltöttet, akkor meg is nyithatjuk. Rámegyünk a megnyitásra. És így van, engedélyezünk mindent. Teljes. Mehetünk tovább, sign up or login. Folytassuk. Mindig gyakorlatilag a folytatás gombra kell kattintani, és hogyha valamit kér, akkor azt engedélyezni kell, egyébként nem fog működni, úgyhogy nyugodtan engedélyezzünk mindent. Regisztráljon vagy jelentkezzen be, hogyha nem vagytok még beregisztrálva, akkor meg kell adni egy felhasználó nevet és egy jelszót, nem is tudom, hogy melyiket használjuk. Mi a sajátunkat használjuk, amivel már meg voltunk adva. Amivel korábban regisztráltunk, hogyha regisztráltunk, nekünk már volt egy beregisztrált akkontunk, úgyhogy nekünk nem kellett ezen végigmenni, de egy pofon egyszerű regisztráció egyébként, mint bármelyik másik alkalmazásba. Tehát megadtuk a felhasználó nevünket, a jelszavunkat, és most a folytatás gombra kattintva már is megyünk tovább. Ha minden jól megy, akkor helyes a jelszavunk, így van, benn is vagyunk. És Connect your e-bike gombra kell kattintanunk, nagyon fontos. Itt ki kell választani, hogy milyen kijelzőnk van. Nekünk most Purion 200 kijelzőnk van. Purion 200 kijelzőnk, így van, azt ki is választottuk. És Turn on your e-bike, be van kapcsolva a biciklink, és azt mondja, hogy engedélyezzük ezt is. És azt mutatja, hogy itt a kijelző tetején a bekapcsolás gombot kell hosszan nyomnunk, hogyha ezt a bekapcsolás gombot hosszan nyomjuk. Waiting for pairing, tehát itt most várakozunk a csatlakozásra, próbálom úgy mutatni, hogy mind a két kijelző látszódjon. Így, köszi. És azt mondjuk neki, hogy párosítás. Így szépen össze tudjuk társítani a telefont az e-bike-kal. Minden működött is, ez viszonylag egyszerűen szokott menni, és indulhatunk is. Ez lesz a Bosch alkalmazás, innen látunk egyébként mindent, ami a kerékpárunkon van, amit mondtam, mindent el kell fogadni és engedélyezni kell. Kíváncsi vagyok, hogy most mi történik, például, hogy a kijelzőn elkezdünk váltogatni, akkor látunk-e valamit a telefonunkból. Így van, tehát látjuk például, hogy a telefonunk az 95%-ra van feltöltve, hát ez nálunk 96, de körülbelül lesz egy helytálló adat, úgyhogy a két eszköz az kiválóan kommunikál már is egymással, és itt az alkalmazás, ami nagyon sok dolgot rejt magában, megmutatja, hogy hány százalékon van az akkumulátorunk,
megmutatja a hatótávunkat, és ez nekem a kedvenc menüpontom az ez. Itt az összes rásegítési módot tudjuk változtatni, tehát például én azt mondom, hogy a túra módot, itt az assistance, ez a rásegítés erőssége, szeretném, hogy egy kicsit többet segítsen rá, akkor ezt itt plusz-minusz 5%-kal tudom változtatni, és akkor ebben a rásegítési módban egy kicsit erősebb lesz a biciklim, de ugyanúgy tudom levenni is, és akkor egy kicsit gyengébb lesz. A Dynamic az egy szintén nagyon jó funkció, itt azt tudom beállítani, hogy mennyire hirtelen jöjjön meg a nyomaték, tehát ahogy rálépek a pedálra, itt egyből elkezd húzni a bicikli, hogyha felveszem, hogyha egy kicsit lentebb veszem, akkor sokkal folyamatosabban, egy kicsit hosszabb idő alatt épül fel a nyomaték. Én is ezt most leveszem nullára. A max sebesség itt, ez arra jó, hogyha például valakinek kölcsönadjuk a biciklit, például odaadod a szomszédnak kipróbálni, gyerekednek, leveheted neki például, hogy csak 20-szal tudjon menni, ne száguldozzon vele, és akkor így kisebb eséllyel töri össze magát. Maximális nyomaték, ez gyakorlatilag korlátlan határok között tudjuk változtatni, bármelyik rásegítési fokozatban. Ezzel energiát tudunk megtakarítani, ha tudod, hogy egy nagyon hosszú útra indulsz, egy Balatonkörre, valószínűleg 85 Nm-re nem lesz szükséged, egy Balatonkörön szerintem egyébként, fogjuk csak meg, egy ilyen 50-55 Nm bőven elég, akkor azt mondom, hogy 55 Nm-re állítom, és akkor garantáltan a nap végére 40-50 km-rel is többet tudok menni, mert így tudunk spórolni az energiával, ez egy szintén hasznos funkció. Ami még nagyon jó, ez már nem lesz rá szükségünk, Control Unit, ezzel nem kell semmit csinálnunk. Itt rámegyünk, az a saját e-bike-unknak a profilja, hogyha belemegyünk a saját e-bike-unkba, akkor itt egy nagyon jó a Lock and Alarm. Egyébként mindent tudunk változtatni, be tudjuk állítani a kerékméretet bizonyos határok között, be tudjuk állítani, hogy az aznapi megtett utat, vagyis ezt az autótrippet, ezt mennyi időnként nullázza, alapértelmezetten minden nap kinullázza, tehát ha másnap felvesszük a biciklit, akkor az aznapi megtett út, mint klasszikus definíció, az nulláról fog indulni, de lehet 7 naponta, lehet 4 óránként, szerintem az egy nap ez egy nagyon praktikus. Az e-bike passzba feltölthetünk fényképeket, számlát a bicikliről, hogy még jobban be tudjuk azonosítani, hogyha valami történne. Tudunk hozzá, meg tudjuk nézni, hogy miből mi van a biciklinken, kiírja a motortípust, kijelzőtípust, itt le tudjuk ellenőrizni, hogy hányas akkumulátor van benne, ha kíváncsiak vagyunk rá. Itt lehet hozzá csatlakoztatni még plusz kiegészítőket, erről majd később beszélünk. És amire nekem szükségem van, még egyszer fussunk neki, így van, az a Lock and Alarm. Ez arra jó, hogy itt be tudod állítani azt, hogy csak akkor indul el a biciklid, hogyha a telefonnal te mellette állsz. Ezt itt tudjuk bekapcsolni. Regiszter e-bike, ezeken a folyamatokon végig kell menni. Sikerült is regisztrálnunk itt. Ilyenkor csinál egy gyors szoftver frissítést magának, egy párszor újraindul a rendszer, tehát erre érdemes pár percet rászállni, ezt ki kell várni, de sikerült is viszonylag gyorsan menni, nyilván ez egy új bicikli, ezen nagyon-nagyon a legújabb szoftververzióhoz közeli rendszer fut. Így van, most fel van oldva a bicikli. Értesítéseket engedélyezzük nyugodtan, ha szóljon nekünk, ha bármi problémája van. És ezt le is tudjuk ellenőrizni, ha itt van a telefonunk, akkor kikapcsoljuk a biciklit, onnan fogjuk tudni, hogy írja is, hogy Connection Lost, mivel kikapcsoltuk a biciklit. Onnan tudjuk, hogy ez a lock funkció be van kapcsolva rajta, hogy ilyen kis csipogó hangot ad ki. Bluetooth-szal kommunikál a két eszköz egymással, hogyha bekapcsoljuk. e-bike logged. És érzékelő, hogy itt vagyunk mellette, fel is oldotta magát. Nincs más választásunk, ki kell kapcsolnunk a telefont, pedig kikapcsoltuk a Bluetooth, de úgy látszik, hogy valamilyen más csatornán is mégiscsak érzékelik egymást. Most már itt látja, hogy a telefon az nem működik. Jó, most kikapcsoltuk a rendszert, ki is van kapcsolva a telefon, és akkor most még egyszer teszünk egy próbát, tehát ha mi nem vagyunk a közelébe, és úgy próbáljuk meg bekapcsolni a biciklit, akkor írja, hogy le van zárva a bicikli, és most semmilyen körülmények között nem szabad, hogy kinyíljon, így van. Bármit csinálok vele, nem tudom se bekapcsolni, se aktiválni,
se semmi más nem tudok vele csinálni. És ha most visszakapcsoljuk a telefonunkat, szimulálva azt, hogy közelítünk a kerékpárhoz, már hogyha bekapcsol a telefonunk. Jó, tehát akkor most bekapcsoljuk a telefonunkat. Visszakapcsoljuk rajta a Bluetooth-t is a biztonság kedvéért. Oké, életre is kelt az eszköz. Ezt most feloldjuk. Oké, feloldottuk, és azt mondjuk neki, hogy a Bluetooth-t azt ő. Ja, a Wi-Fi-t, ez volt a probléma, bocsánat, a Wi-Fi-t kapcsoltam ki. Jó, itt vagyunk, és ha most kikapcsoljuk a biciklit, és itt vagyunk mellette a telefonunkkal, és így bekapcsoljuk, akkor elvileg működnie kell mindennek. E-bike logged. Aha, és érzékelte, és egy kicsit kezdtem félni, hogy mi fog történni. Ha mégis nem akarna életre kelni, akkor nyugodtan lépjünk be a Flow alkalmazásba. Kérdés, hogy hova telepítette le nekünk ide a Flow alkalmazásba, és ha belépünk a Flow alkalmazásba, akkor sokkal könnyebben összetalál a bicikli, de egyébként össze szokott találni magától is. Úgyhogy így működik, hogyha van egy Bosch rendszeres e-bike-otok, nyugodtan kössétek össze a telefonnal, és onnantól kezdve csak akkor fog a bicikli beindulni, hogyha ti a telefonotokkal mellette álltok, egyébként az elektromos rendszer nem fog rajta működni. Hogyha ezt mégsem szeretnénk továbbiakban használni, akkor ugyanúgy belemegyünk a biciklibe, és azt mondjuk neki, hogy lock and alarm, és itt szépen az e-bike lockot kikapcsoljuk. Ilyenkor valószínűleg újra fog indulni a rendszer, egy kicsit újra kell, hogy konfigurálja magát. Ez teljesen normális, nem kell tőle megijedni. Oké, készen is vagyok. Milyen menüpontjaink vannak még? Az e-bike paszt, azt néztük, Digital Service Book, Go to Service Book. Itt, hogyha lettek volna szervizek a biciklin, vagy üzembe lenne helyezve a bicikli, akkor itt látnánk akár már egy kezdőbejegyzést is, innen tudjuk látni, hogy mikortól él a biciklink, mikor helyezték üzembe, és milyen szervizek történtek rajta. Custom Rating, Auto Trip Reset and Remove. Oké, ez egy nagyon fontos menüpont, ha például eladjuk a biciklinket, vagy másnak oda akarjuk adni. Le kell választani az e-bike-ot a telefonunkról, most ezt is megtesszük. Remove e-bike. Remove e-bike. Oké, eltávolítottuk a telefont. Nincsen hozzápárosítva, és működik teljesen függetlenül a két eszköz egymástól. Be is tudom kapcsolni. És ilyenkor csak simán bekapcsol, nem is jelenik meg rajta ez a bezárva vagy nem zárva, ez a locked funkció, tehát ilyenkor semmi nem történik, ugyanúgy használható az e-bike, mint bármelyik másik márka, ami nem teszi lehetővé, hogy a telefonnal összekapcsoljuk. Oké, ennyi volt már a telefonos alkalmazással való összekapcsolás. Remélem, hogy tudtunk segíteni. Ha bármilyen kérdésetek van, akkor nyugodtan írjatok nekünk az info@ubringa.hu-ra. Tudtok küldeni képeket, és nagyon szívesen segítünk bármilyen kérdés megválaszolásában vagy probléma megoldásában, ami Bosch rendszerrel kapcsolatos.